Szerintem az egyik legunderrated dolog az életben egymás tapasztalataiból tanulni, ugyanis kicsit úgy érzem, hogy manapság az emberek, mintha egy ilyen szemfedővel élnének, teljes mértékben csak a saját életükkel vannak elfoglalva, amivel alapvetően nincsen baj, hogy az ember foglalkozik magával és saját magát priorizálja, de szerintem az nem jelenti azt, hogy teljes mértékben ki kéne zárni akkor a külvilágot. Mert szerintem hihetetlenül fontos az, hogy egymás tapasztalataiból tanuljunk, és egymás gondolatait megosztjuk egymással, és tényleg tanuljunk belőle, és alapvetően pont ezért hoztam létre ezt a csatornát is. Azért, hogy egy olyan közösség legyen, ahol tényleg szabadon meg tudjuk osztani egymással a gondolatainkat, a nehézségeinket, a problémáinkat, azért, hogy tényleg együtt tudjunk túlmenni mindenféle nehézségen, együtt tudjunk fejlődni, és együtt tudjuk tényleg a legjobb verziónkat előhozni önmagunkból. És nem olyan régen hallottam egy idézetet, ami úgy szólt, hogy alapvetően a könyvek azok sűrített életek, sűrített élettörténetek és gondolatok. És ez annyira igaz. Egy könyvben évek, sőt évtizedek tanulságai és gondolatai vannak összegyurmázva igazából, és ez mind elérhető számunkra. És alapvetően, hogyha ismertek, akkor tudjátok, hogy én imádok olvasni. Itt háttérben a könyvespolcom is látszódik, de alapvetően hazudnék, hogyha azt mondanám, hogy túl sok önfejlesztő könyvet olvasok, ugyanis a nap végén, amikor nem tudom, már elfáradtam és hazaértem a munkából, akkor sokkal szívesebben veszek fel egy fantasy könyvet, egy romantikus könyvet, mint egy tudományos, pszichológiai könyvet. De egyszerűen ott volt tényleg így a gondolataimban, hogy igenis kéne ezeket is olvasni, mert annyira sok jót hallottam róluk. TikTokon is elképesztően sok önfejlesztéssel kapcsolatos könyvet hallottam, hogy ajánlottak az emberek, csak egyszerűen nem akart rávinni az élet. És aztán néhány héttel ezelőtt megkeresett engem a napi könyv applikációnak a csapata, tényleg, mintha az univerzum küldte volna nekem őket, mert pont tökéletesen időzítettek, és tökéletes időpontban találtak meg engem. És ennek az applikációnak az a lényege, hogy különböző témában mindenféle önfejlesztő könyveket feldolgoznak, és kiragadják azokat az információkat, amik a legfontosabbak, és tényleg, mint egy ilyen zanzásított verzióban elérhetőek ezek az applikáción belül. És ami a legjobb, hogy van lehetőség ezt olvasni, viszont van lehetőség meghallgatni, ugyanis fel van mondva, 30-40 perces körülbelül egy-egy ilyen könyv, fel van mondva minden egyes könyv hangos könyvként. Így akár, hogyha híve vagy a podcasteknek, mint például én nagyon-nagyon szeretek főzés közben, edzés közben, séta közben, vezetés közben hallgatni ilyeneket, edukálni magamat ilyenkor is. És nagyon örülök, hogy nem kell több száz oldalas könyvben végigrágnom magamat, főleg úgy, hogy alapvetően már nem tudom, hogy mikor lehetne belesűríteni a napomba azt, hogy még pluszban önfejlesztő könyveket is olvasok. Szóval tényleg így úgy érzem, hogy csak a lényeget kapom meg a lehető legkevesebb idő alatt, szóval tényleg szeretjük, amikor maximumon ki tudjuk használni az időnket. Szóval én mostanság így olvasok könyveket, és hogyha úgy érzed, hogy te is szeretnél fejlődni, de nincs kedved, vagy nincs időd egy 300 vagy 400 oldalas könyvet elolvasni, akkor szerintem ez egy nagyon szuper opció. És hogyha van kedved kipróbálni, akkor hogyha a linkemen keresztül regisztrálsz, akkor egy ingyenes hónapot kapsz. Bár őszinte leszek, egy hónapnak az előfizetése az kevesebbe kerül, mint egy ilyen könyv, és az applikáció már most több mint 240 ilyen könyvnek az zanzásított verziója található meg, szóval igazából bárhogy is számolom, ez nagyon megéri. A részleteket amúgy a leírásba belerakom, illetve a linket is ott találjátok majd. És én amúgy is mondom vagyok, hogyha valami segít nekünk fejlődni, segít nekünk jobban élni, és segít közelebb kerülni önmagunk legjobb verziójához, azt igenis osztuk meg egymással. Mert sose tudhatjuk, hogy mikor talál meg valakit a gondolatunk pont a legtökéletesebb időben. És igen, kívánom, hogy legyen szuper édes napod!